Az előző videóban megépült az Arkham Elmegyógyintézet földszintje, valamint környezete, ezt az állapotot láthatjátok előttem, valamint a videót itt csekkolhatjátok. Mivel hatalmas projekt, ezért több darabra szedem szét a bemutatóját, ugyanis szerintem legalább 3 hétbe telik, mire végigérek az egész projekten, úgyhogy 3-4 videóra lehet számítani, ez lesz a második bemutató. Terveim szerint az első emelet teljesen megépül, és azt is megnézzük majd belülről, valamint úgy, hogy rá is helyezem. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Kész az első emelet, és ez kimondottan egy karanténblokk, különleges cellákkal, amik egyedi DC karaktereknek is vannak fenntartva. Ha már itt felülről nézzük, akkor láthatjátok, hogy a teteje az ugyanazt a letisztult kinézetet kapta, mint a földszinté volt. Kivétel, hogy itt nincsenek magasított oszlopok, hanem itt vannak azok a bizonyos felső pöckös elemek, amire majd rápattan a második emelet. Itt most szerencsére nem volt elgörbült rész benne. Itt távolról is feltűnhet, hogy van bizony egy-két érdekesség ezen az emeleten is, úgyhogy nézzük már meg először belülről, habár itt már szemet üthetett ez a növényes rész, de először belülről, mert utána hozzákapcsolom majd azt a részét. A szemben lévő oldala, itt a fagyasztó, fagykamra két oldalán, az szimmetrikus, tehát mindkét oldalt van egy karanténos cellánk, amiknek ki lehet nyitni az ajtaját, van rajtuk fekete szellőző, felülről ugye majd az emelet letakarja, és ezek hermetikusan el vannak zárva. Az oldaluk ilyen zöldes, átlátszatlan panellel van lefedve. Ezek egy tök egyszerű kis cellák. Az egyik lényeges pont viszont itt hátul van. Vajon kitaláljátok-e, hogy melyik DC ellenfélnek van fenntartva? Hát a fagyból már kitalálhatátok, hogy bizony Mr. Freeze, tehát Mr. Fagy számára van ez a cella dedikálva. Mellette egy kis panelen láthatjuk a karanténban tartózkodó személynek az állapotát, előtte egy kis kezelőfelület, egy tekerhető fogantyúval, mindenhol találunk tűzoltókészülékeket, és itt még van egy külön védőpáncél. Szerintem ez arra van, hogyha a személyzet valamelyik tagja megy be, akkor őt megvédi. Hát furcsa mód csak törstől felfelé láthatjuk, de így is tök jól mutat. Ez nagyjából egyedi elemekből épül fel szerintem. Itt egy kamera, ami azt a szekciót nézi, és ami nekem még nagyon tetszik, hogy ennek a blokknak a különféle részeit, előtte is láthatjátok a tetején is, bizony fagyot imitáló elemek borítják, ezek a világos kék csempék és egyéb alkatrészek, ott például még jégkristály is van lent, valamint a kamerának a hátuljára is kellett felpattintani. Amit picit sajnálok, hogy a matricáknak az állapota, tehát az első emeletre felragasztandó matricáké, az hát annyira nem jó, picit halványabbak, fakóbbak, néhol elmosódottabbak is. Egyébként az látható, hogy az ajtó is egy ilyen elég komoly számzáras megoldással nyitható. Itt ezen az oldalon nem sok mindent kapunk, ide kellett egy dupla lépcsősort megépíteni, ami majd a második emeletre felvezet, valamint van egy tartón egy árválkodó kis zöld növénykénk. És itt a másik blokkunk, szimmetrikusan a kékkel szembe egy zöld blokk, ami Poison Ivy-nak, tehát méregcsóknak van fenntartva. Ez a két külön rész, ez nekem iszonyatosan tetszik. Nem licenszelt készlet, mégis tök okosan megoldották, mégis felismerhető legyen, és hozzá lehessen kötni tényleg a DC univerzumhoz. Belülre is kellett egy növényt elhelyezni, az egészet ez a zöldes, növényekre jellemző színvilág jellemzi, na mindegy, ugyanaz a számzáras, kódos dolog nyitja az ajtaját, tetején van egy-két pöttyöcske elem, ott a kamera, azon is a zöld, ugyanúgy, mint a másik oldalon a kék kis háromszög volt, és ott belül látszódhat, hogy egy fatőrszerű barna elem szépen kimegy a másik oldalon, kinő az üvegen keresztül, és az lesz a másik oldalon az a nagy növénytársulás, ami az épület oldalát befedi. Iszonyat kreatív megoldás. Már itt kint is kinő egy növény, figyelmeztető jelzés, ugyanúgy tűzoltókészülékek, és ugyanitt itt van ez a kezelőpanel.
Az egész emeletnek a közepét, egyébként ez a vörös korlát válassz el, ide fog majd az alsó szintről, a földszintről a 2 lépcső befutni oda, meg szembe oda. Hát egy picit érdekes megoldás, hogy aki jön fel, vigyázzon, hogy ne üsse be a fejét a másik lépcsőbe. És még itt van egy pici helységünk, ami figyelmet érdemel, egy biztonsági szoba, üvegajtóval, valószínűleg biztonsági üveggel elzárva, ahol az őrök szemlélhetik a kamerákon keresztül a rabok életét. Van itt még egy Madhouse matrica stílusosan, egy őrült fizimiskájával, ezt meg azért megmutatom nektek, van bent egy dupla monitoros gép, nem látszik, de a monitorokon, azokon olyan, mintha a börtönből lennének szekciók mutatva, billentyűzet, a másik asztalon már felvett kazetták, van egy walkie-talkie, és van egy szekrény, ahol nagyon rakoncátlanak az ajtók, és folyton kinyílnak. Az épületnek az az oldal, ami a Mr. Fagy blokkja felöli, az majdnem olyan, mint az ellenkező, annyi a különbség, hogy itt a cellánál kék elemeket kellett használni, viszont ez bizony az igazán különleges rész, a méregcsók felüli oldal, ahogy mondtam, itt már zöldesek az ablakelemek, és itt van az a bizonyos növénytársulás, ami kinőtt a cellából, és elkezdi befutni a falat. Az aljára ennek az emeletnek már kell pattintani 2 világítós elemet, ezeket benyomással lehet aktiválni, van egy statikus módjuk, van villogó módjuk, ilyen lassan villogó módjuk, hát egyébként ez tök meglepő, szintén, és akkor kikapcsol. 7 ilyen csillárelem van, ebből 6 megy az épület, és egy meg a tetején lenne egy reflektor, jelenleg egy nem működik, majd próbálok elemet cserélni benne, a többi az kifogástalan. Ezt még azért nem pattintottam fel az aljára, mert akkor nem tudnám ilyen simán lehelyezni. És természetesen még elhelyezem a földszinten, hogy lássuk, hogy együtt hogy mutat a 2, és ott már belerakom a világítást is. Más kérdés, hogy a bekapcsolás az érdekes, tehát ahhoz, hogy bekapcsoljam és világítson, ahhoz le kell emelni az emeletet, kézzel be kell kapcsolni, és utána visszahelyezni. Hát, te jó Isten! Hát ez már hogy néz ki? Egy icipicit kellett igazgatni, hogy a megmagasított oszlopok közé mindenhol bepattanjon, de egészen simán rápattant a tetejére. Becsukjuk a kaput, mert ezek kinyíltak, de ez jelenleg, hát nem igen találok szavakat. Gondoljatok már bele, hogy erre még rájön majdnem ugyanennyi. Kicsit azért fordítok így rajta. Hátulja is, de hát, na mindegy. Erre most jelenleg még nem találok szavakat. Szerintem, mire felépül a set, konkrétan nem fogok beleférni a kamera képébe. Durván még egy emelet, még a tető, azon vannak csúcsos elemek, tehát lényegében eddig fog körülbelül majd élni az egész. Nincs meleg. Mondjuk maga az elmegyógyintézet se egy éppen vendégszerető hely, de meg hát itt van előttem Mr. Fagynak a börtönblokkja, de azért egy kicsit cudar az idő. A készlethez még eszembe jutott egy negatívum. Mivel nem licenszelt készletről van szó, egyértelműen, ezért nagyon hiányoznak belőle a minifigurák. Ez úgy néznek ki jól, hogyha legalább vagy 6-8 DC karaktert is kapnánk, esetleg még őröket, stb. Hát tudom, ne legyek tehetetlen, lehet minifigura csomagokat venni külön mellé, úgyhogy éppenséggel be lehet népesíteni az épületet, ha nagyon akarjuk. Ezt a videót én most itt lezárom. Úgy döntöttem, hogy ez az emelet lesz a második videó, a harmadik videó terveim szerint a második emeletről fog szólni, és majd a negyedik videóban nézzük meg a tetőt, valamint az elkészült épületet együtt. Ez a következő építési blokk, ahogy néztem, ez egész hosszú lesz, valószínűleg elég részletes lesz a második emelet. Ha a képek alapján jól láttam, akkor ott lesznek egészségügyi helyiségek, valamint maga a kantin is ott kapott helyet. Azt írjátok már meg kommentben, hogy az örök párharcból, a DC-Marvel párbajból ti melyik oldalra állnátok? DC-sek vagytok inkább, vagy Marvelesek? Azt is megírhatjátok, hogy maga a készlet eddig mennyire tetszik nektek. A készlethez, valamint a Barwirhez, aki ugye küldte nekem a készletet, megtaláljátok a linkeket a videó leírásában, a 14%-os kedvezménykóddal együtt. Én most elköszönök, ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, mert az fontos, lájkoljátok, és hamarosan érkezem a
következő etappal. Ekkora projektem még nem volt, de remélem, hogy azért tetszik nektek. További szép napot nektek, mindenki vigyázzon magára, sziasztok!